Jó reggelt kívánok, polgármester úr! Hát induljunk egy kicsit még a múlt héttől, tekintsünk vissza, mert hogy itt két csúcs találkozó is volt, ugye Visegrádi négyek, meg Duna csúcs, és mondott ön is bírálatokat, meg Orbán Viktor is az egyik közösségi portálon a lezárásokkal kapcsolatban. A budapestiek tudják, hogy Budapest magától is képes egyébként egy bármilyen átlagos napon bedugulni, de most még azt mondják, hogy túlzóak voltak az intézkedések. Azt gondolom, hogy erősen túlzóak voltak. Sőt, én egy kicsit ilyen visszaesést vettem észre. Tehát, ugye az emberek megszokták azt, hogy 1990 előtt azért hihetetlenül szigorú biztonsági intézkedések kísérték akár egy közép-afrikai államfő Magyarországra érkezését is, ha meg ez mondjuk a szovjet pártfőtitkár volt, akkor különösen. De 90-es évek elején ez egy kicsit lazult. Aztán most úgy tűnik, hogy néhány biztonsági intézkedés megint túlszigorodott. Én azt gondolom, hogy azért, mert néhány közép-európai ország miniszterelnöke találkozik egymással. Azért például lezárni az alsó rakpartot, csupán mert ott laknak a szállodákban a felső rakparton, az erősen indokolatlan. Kötve hiszem, hogy bárki, mondjuk akár a bolgár, akár a szlovák miniszterelnököt szeretné egy teherautónyi dinamittal felrobbantani az alsó rakpartról. Hát szerintem ezeket az intézkedéseket érdemes lett volna újra gondolni. Mert az, hogy a delegációk... Önöket nem vonták be, mint belvárost, azt mondta az egyeztetésben. Így van, már pedig például a NATO csúcs idején bevonták, és akkor sikerült megelőznünk néhány olyan biztonsági intézkedést, ami szerintem akkor is okozott volna nagyobb zavart, bár ugye akkor is elég szigorú biztonsági intézkedések voltak. Ma ezeket azért lenne érdemes most még egyszer, kicsit, amikor túl vagyunk a két csúcson, és én már kezdeményeztem ilyen találkozót a rendőrség vezetőivel, azért lenne érdemes erősen végig gondolni, mert hogy a közelgő Európai Uniós elnökség idején, tehát 2011. januárjától gyakorlatilag júniusának a végéig, ugyanezt csinálnak folyamatosan, akkor egy fél évre bénítják meg a város közlekedését, mert akkor az ilyen csúcs találkozók azok sűrűn fogják követni egymást. És azt gondolom, hogy azért ez így egy kicsit nonsens. Tehát ezt azért érdemes végig gondolni. Egyrészt vannak olyan biztosítási lehetőségek, amikor a konvojoknál mondjuk csak szakaszos lezárások vannak, és nem állandó lezárások. Nem kell állandóan lezárni a Ferihegyi gyorsforgalmit, nem kell állandóan lezárni a rakpartot, csak egy-egy szakaszban, amikor elhaladott egy delegáció, és utána felszabadítani. Aztán van olyan lehetőség, a belvárosban ma már van például helikopter leszállópálya. Ha valakit igazán biztosítani akarnak, a parlament közelében van, ráadásul lehet használni a helikopter leszállópályát, tehát ezt is meg lehet oldani minden további nélkül, és én igen erősen megfontolásra ajánlanám, hogy a igazán nagy csúcs találkozókat, amikor tényleg az összes európai kormány és államfő itt van, akkor nem biztos, hogy minden alkalommal a belvárosban, a parlamentben kell tartani. Lehet, hogy akkor érdemes más helyszínt is használni. Mi például javasoltuk, mármint a Fidesz javasolta az Európai Uniós elnökség előkészítőjének, hogy a gödöllői kastélyt ebből a szempontból vegyük figyelembe. Még annyit, hogyha ezt tekintjük mondjuk 100%-nak, ami történt a múlt héten lezárások tekintetében, akkor ha lesz ilyen tárgyalás és megfontolják a javaslataikat, akkor hány százalékra lehet lebontani az autósokat korlátozó tevékenységeket? Hát én azt gondolom, hogy jelentősen. Én itt a legfontosabbnak azt tartom, hogy a város élete szempontjából kulcsfontosságú alsó rakpartot ne bénítsuk meg. Tehát, hogyha azt sikerül elérni, az már egy óriási előrelépés. És az összes többi szakaszon pedig szakaszos útlezárások legyenek, különös tekintettel a Ferihegyi gyorsforgalmira. Én azt gondolom, hogy ezeket el lehet érni, és ha a Ferihegyi gyorsforgalminál van konfliktus, akkor szeretném bevetni ezt, gondoljuk meg a helikopter leszállópálya használatát. Végre én azt gondolom, hogyha megérkezik mondjuk egy európai kormányfő ide a 30 munkatársával, alapvetően a kormányfő az, aki egy védett személy. Tehát, hogyha őt behozzuk mondjuk egy helikopterrel a belvárosba, akkor már 30 munkatársat nem kell külön szirénázó konvojjal szállítani, mert azt gondolom, hogy ez nem egy olyan hatalmas probléma, hogyha ők kisebb biztonsági intézkedések mellett jutnak be a belvárosba, és akkor már megoldható az, hogy szakaszos lezárásokkal egyébként egy európai... mennek a rendőrök és időről időre lezárják az aktást. Tehát halad elől két rendőrmotoros, és egész egyszerűen csak halad végig, és mindig megáll egy-egy kereszteződésben, és akkor elég gyors ez a közlekedés. És ilyenkor gyakorlatilag órás lezárások helyett 10 percekkel lehet megúszni. Ön is említette európai példákat, tehát így van ez mondjuk Berlinben, vagy Münchenben, vagy Párizsban, vagy máshol? Igen, tehát például Párizs, London, az teljes egészében így üzemel. Tudok extrém példát is mondani, mondjuk távoli országban, Ausztráliában ott nem is engedik meg a legtöbb megérkező vendég kormány és államfőnek, hogy szirénázzon. És akkor állnak a dugóban? nem teljesen így van, egy rendőrkocsi kíséri őket. Jó, mondjuk ott azért kicsit mások az utak, meg mondjuk Canberrában kevésbé vannak ilyen természetű problémák, de ott nem mennek ezzel az emberek idegei. Kétségkívül az európai nagyvárosokban ez szokás, de megvannak a maga moderált körülményei. Se Rómát, se Párizst, se Londont nem szokták lezárni, még egy európai csúcs találkozó esetén sem. Ha viszont annyi államfő érkezik,
akkor mindig ügyelnek rá, hogy egy ilyen találkozót a város határain kívül szervezzenek meg. Ez például a G8-ak esetében rendszeres. Ha megnézi, akkor a G8 csúcs találkozók azok nagyon ritkán vannak egy-egy nagyvárosban, általában mindig valamilyen nagyváros mellett vannak, hogy a város életét ne bénítsák meg. Világos. Térjünk át a Kossuth téri mélygarázsra. Mi a helyzet a mélygarázsra? Most van engedélye a Parking Kft-nek, vagy amit ön említett korábban, hogy esetleg nincs engedélye, hogy van-e hűtlenkezelés? Még úgy tűnik, hogy egy kapovágás nem történt, és szintén ön által említett jövő év elejé EU elnökség itt van a kapuban, akkor azért jó lenne rendezett állapotokat találni. Van egy előrelépés, amiről szerintem pont a Duna Televízióban fog beszámolni először, ugyanis az országgyűlés elnöke most intézett egy levelet a főpolgármester helyetteshez, Ikfai Szabó Imréhez, aminek az a lényege, hogy ő is javasolja, hogy a Kossuth téri mélygarázs és felszínrendezés beruházását azt tekintettel a közelgő Európai Uniós elnökségre halassza el a fővárosi önkormányzat 2011. júniusa utánra. Én melegen támogatom ezt a javaslatot, és nagyon bízom benne, hogy a valamelyik legközelebbi fővárosi közgyűlésre egy hasonló tartalmú javaslat kerül be. Én azt gondolom, hogy ez alkalmat ad arra, hogy egyébként áttekintsük a szabályozási környezetet, a terveket, végig gondoljuk, hogy úgy kell megvalósítani a mélygarást, vagy esetleg lehet még valamennyit menteni a Kossuth téri fákból. Mert ez most 4 milliárd lenne, itt csak a parlamenti dolgozóknak, országgyűlési képviselőknek, ahogyan említette, és a felszínrendezést 1,2 milliárdból meg lehet oldani, ezt szintén. Így van, pontosan. Tehát én azt gondolom, hogy lehet még azért olcsóbbá tenni ezt a beruházást, végig kell gondolni, hogy valóban erre a garázsra szükség van-e vagy sem. De ön egyébként akarna még garást, vagy tervezni? Vannak olyan érvek, amelyek szólnak mellette. Itt az a kérdés, hogy a környéken van-e olyan lehetőség, ahol ez a mélygarázs beruházás megoldható. Mert ha megoldható, akkor szerintem nem a Kossuth téren kell megcsinálni, hanem mellette, mert a Kossuth téren biztonsági okok miatt annak a garázsnak egy jó részét le kell zárni, és akkor az valóban az országgyűlési képviselők garázsa lenne, már pedig az ország jelenlegi anyagi helyzetében szerintem erre nem kéne 4 milliárd forintot elkölteni. Mindenképpen jó az, hogyha egy évvel elhalasztjuk ezt a beruházást, mert akkor végig lehet gondolni az összes létező szempontot, ami mondjuk ahhoz kell, hogy valóban egy racionális beruházás valósuljon meg. Már pedig az új Kossuth tér azt hiszem, hogy mindenki számára fontos. Tehát ott az lenne a legjobb, hogyha azt az ominózus közparkot azt végre egyszer megcsinálnánk. Ha most nem sikerült az elmúlt 2,5 évben, akkor bízom benne, hogy sikerülni fog 2011-12-ben. Polgármester, zárásként csak egy mondatot kicsit másra. Én úgy féltem, hogy kevesebbet exponálja magát a közelmúltban, mint mondjuk korábbi években, vagy korábbi választás előtti időszakban, viszont olykor beengedi a bulvárt az életében. Most láttuk az egyik kereskedelmi csatorna vetélkedőjében. Szereti, kampány van, vagy csak jó az néha? Én ezzel úgy vagyok, hogy én azt gondolom, hogy a politikus is ember, tehát ebből a szempontból, hogyha az emberi oldalát is látják, akkor az önmagában nem egy olyan hatalmas tragédia, kétségkívül ez két oldalú. Tehát a bulvár az iránt, a politikus iránt érdeklődik, aki valamiért érdekes az emberek számára. Hogy én az vagyok-e, azt nem tudom, de egy ilyen érdeklődést tapasztaltunk a feleségemmel együtt az elmúlt 1-2 esztendőben, de azért moderáltan igyekszünk ennek helyt adni, tehát minden bizonnyal vannak olyan műsortípusok, meg dolgok, amiket nem vállalok be. Egész egyszerűen azért, mert azt gondolom, hogy ez politikushoz nem illik, ez a bizonyos műsor, amiről ön most beszélt, ez egy játék, és én azt gondolom, hogy játszani, azt még talán egy politikus is tud. Köszönöm szépen, hogy eljött. Én köszönöm a lehetőséget.